keres egy macska az asztalon, és miért akarja ellopni a lepényt? Tekerjük vissza az időt. Hadd mutassam meg, hogy hol kezdődött a történet. 3 évvel ezelőtt nyitottunk, egy apró kávézóval, nagy álmokkal és még nagyobb mennyiségű macskaszőrrel. Odabent pedig más szabályok uralkodnak. 9 lakó, 9 személyiség. Ők nem alkalmazottak, és nem is vendégek. Ők a Cicuskám Kert Café vezetősége. Ő itt Buffy, 8 éves, 8 kiló, és a fajtája pedig ragdoll. Ha meglátogatsz minket, biztos, hogy éppen aludni fog, ezen ne lepődj meg. Őt futkározni sem fogod látni. Ha valaki tudja, mi az igazi nyugalom, az ő. Egykor szerető gazdinál élt, de sajnos nem tudtak már róla gondoskodni, így került hozzánk. Az emberekkel sokszor még bizalmatlan, de már nagyon sokat fejlődött. Amikor az alvás mellett néha kinyitja a szemét, akkor bizony meg lehet csodálni a gyönyörű kék szemeit is. De ezt nem tudom megígérni, hogy ti is látni fogjátok. Látjátok? Már is átfordult a másik oldalára. Hihetetlen ez a bacska. De ti is imádni fogjátok, higgyétek el. Nem. Ő nem egy szőrgombóc. Ő Lucy. Kicsi, gyors és veszélyesen aranyos. Senkit ne tévesszen meg a látszat, a morcos tekintete csak a fajtája jellegzetessége miatt van, hiszen ő egy perzsa. 2 éve találtuk őt az utcán. Ő a kávézóban a legkisebb, de valahogy mindig a figyelem középpontjában van. Lucyke tehát egy igazi szeretetbomba, és levesz mindenkit a lábáról. És most bemutatom nektek Zénót, a Cicuskám Kert Café hivatalos főnökét. Legalábbis ő így döntött egyoldalúan. Zénó nem szereti a káoszt. Ő uralja a káoszt. Ha egy macska rosszalkodik, ő csak odanéz, és valahogy mindenki tudja, hogy vége a játéknak. Nem adja könnyen magát, de amikor neki is olyan kedve van, akkor eldobja magát neked a földön, és azt akarja, hogy simogass. És mondd, ellen tudnál neki állni, hogy ne simogasd meg? Valójában ő az, aki nem kér figyelmet, a figyelem magától köré gyűlik. És akkor jöjjön Pöttömke. A Pöttömke nevet pedig azért kapta, mert amikor megtalálták, olyan picike volt, hogy egy tenyerünkben elfért. Ő az, aki képes 5 másodperc alatt 3 helyen lenni, és ha valami leesett, valószínűleg ő ott volt a közelben. Sokszor előfordul, hogy a saját árnyékát is kergeti, nagyon jól elszórakoztatja magát vele, de azt nagyon-nagyon jól tudja, hogyan olvassz el a szívedet, miközben épp lerántja a kávédat az asztalról. Képes azért álmából felkelni, hogy elkapjon egy büdös bogarat, ami nyilván a kirakat ablakon kívül van. Bármilyen játékot is fogsz a kezedbe, ő biztos, hogy játszani fog veled. Valeri a Cicuskám Kert Café királynője. Nem önjelölt, egyszerűen mindenki más elfogadta a tényt. Minden mozdulata kiszámított, minden pillantása üzenet. És minden fotón úgy néz ki, mintha épp egy parfümreklámból lépett volna ki. Nem szereti, ha koszos tappancsa, de szereti, ha mindenki tudja, hogy ő a legszebb. Valeri nem jön oda hozzád. Te mehetsz oda hozzá, ha szerencséd van. A szőrét rendszeresen karban tartja, és hogyha pont akkor zavarod meg, amikor tisztálkodik, akkor nagyon mérges lesz. Ne tedd! A kávézó legszelídebb lelke nem más, mint latte. Nem ő a leghangosabb, nem ő a legmerészebb, de valahogy mindenki megnyugszik, ha ott van. Ő az, aki sosem talagszik, de ha egyszer odabújik hozzád, tudod, hogy most valami igazán különleges történik. Milóval még biztosan nem találkoztatok, hiszen ő most a legújabb és legkisebb lakója a Cicuskám Kert Cafénak. 60-ból a vasútállomás mellől lett mentve, most körülbelül 5 hónapos lehet, és ezt nézzétek, még egy hete sincs a kávézóban, de ennyire barátságos a vendégekkel.
Egyszerűen nem lehet őt nem imádni. Nagyon kis huncut, mindig ráveszi a többieket, hogy játszanak vele. És ők nem csak játszanak vele, de előszeretettel vigyáznak is rá. Pandát szerintem már nem kell bemutatnom, hiszen rengetegen ismeritek, és imádjátok is őt. Nem tolvaj, csak gasztronómiailag nyitott gondolkodású. Panda nem csak lop, szeret is. Egyszerűen nem tud ellenállni egy emberi ölnek. Nem számít ki vagy, mit iszol, vagy hány dolgod lenne, ha Panda kiszemel a napod onnantól fogva, ő vetelik. Ő az, aki minden vendéget ugyanazzal a szeretettel kezel. Leül rájuk. És így telnek a napok a Ticuskám-ket kaféban. 9 külön egyéniség, 9 történet, de egy dolog mindig közös. Valahol a háttérben mindig ott van Panda. Figyel, tervez, és valószínűleg épp a következő lepényen gondolkodik. Ha szemfülesek vagytok, akkor észrevehettétek, hogy csak 8 cicát mutattam be. Hogyha tudjátok, hogy kit hagytam ki a sorból, írjátok meg kommentben. Köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót, látogassatok el hozzánk, és találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!